2024. február 4-én belépünk a 4 oszlopos sorsfejtés szerinti Jangfa sárkány évbe, ami 2025. február 3-ig tart. Az érkező év energiája előszele már érzékelhető. A kínai asztrológia ezen ága a szolár új évet használja, ami a nap ekliptikai helyzetén alapszik, nem azonos a kínai holdúj évvel. Ebből a videóból nem fog kiderülni, hogy melyik háború mikor ér véget, ahogyan az sem, hogy hol és mikor robban ki újabb konfliktus. Akkor érdemes tovább hallgatnod, ha arra vagy kíváncsi, mire hajlamosítanak az új energiák, és arra egyéni szinten hogyan tudsz felkészülni. A Jangfa év előtérbe helyezi azokat, akik a Jangfa energiát hangsúlyosan képviselik, illetve akinek nincs a születési képletében, most annak is hozzáférhetővé válik ez az energia. Például a Jangfa hajlamos saját nézőpontjához, igazához ragaszkodni. Ezért egyrészről most több olyan emberrel találkozhatunk, aki nem fogadja el mások igazát. Másrészről, ha valaki könnyen befolyásolható, annak most érdemes saját nézőpontját kialakítania és megerősítenie magában. A Jangfa kreatív, érdeklődése szerteágazó, de energiáit egy irányba tudja fókuszálni. Kezdeményező, újító, jó vezető. Hosszú távú tervei vannak, és kitartóan törekszik céljai felé. Magas nézőpontból tekint a dolgokra, így a teljes képet látja, viszont az apró részletekkel nem foglalkozik. Nem tud hazudni, egyenesen megmondja, amit gondol. Önálló és független, a korlátok frusztrálják vagy indulatossá teszik. A lazasághoz szüksége van társakra, másként maradivá, merevvé, konokká válhat. Hogy a Jangfa milyen eredmény elérésére képes, az attól függ, hogy milyen mélyre engedi gyökereit, milyen mélységben néz utána az elméletnek, hogy azután a gyakorlatban magas szintre emelhesse. Jangfa jelképezi az ékkel való kapcsolatot, magasztos eszméket. A nagy változásokat nehezen viseli. Ha akadályba ütközik, általában erőből próbálja megoldani. Szeretteit védelmezi, oltalmazza. A Jangfa jelentős fejlődésre képes önerőből. Ennek lehetőségét mi is megkapjuk 2024-ben. Az akaratosság, ellenszegülés, szétszórtság, távolságtartás helyett törekedjünk a kitartásra, megbízhatóságra, céltudatosságra, termékenységre, kreativitásra. A sárkány a kínai asztrológiában tetterős, méltóságteljes, magabiztos, akinek sok csodálója van. A legszerencsésebb állatjegynek tartják. Bízik magában, jó vezetői képességekkel rendelkezik, nagy lelkű. Nem hagyja, hogy mások irányítsák. A problémáit maga oldja meg a saját elképzelései szerint. Ez a Jangfa sárkányra különösen jellemző. Ahogyan az is, hogy rendkívül fontos számára a biztos háttér. 2024-ben az lehet igazán erős, magabiztos, aki biztos háttérrel rendelkezik. Jelentse ez a családot, az otthont vagy bármi mást. A Jangfa sárkány hajlamos védeni, támaszt nyújtani másoknak, de igazán közel nem engedi magához az embereket, nem tárja fel belső világát. Az esetleges haragtartás túlbonyolító töprengés halogatóvá, lassúvá teheti. Ez az év még mindig a befelé fordulásról szól. Kevésbé a külvilágban való megvalósítások ideje, inkább az önismeret, önfejlődés és a közvetlen környezet igényli energiáinkat. Olyan évre számíthatunk, amikor az lesz az általános, hogy hiába kérünk, nem igazán kapunk hathatós segítséget. Úgy élhetjük meg, hogy magunkra maradtunk, egyedül kell boldogulnunk. A legjobb megoldás az, ha eleve a meg tudom oldani egyedül hozzáállással látunk neki feladatainknak. Amennyiben önállóan szembenézünk az előttünk levő kihívásokkal, akkor megtapasztalhatjuk, mire vagyunk képesek, mennyivel több erő van bennünk, mint azt korábban gondoltuk volna. Mindeközben az is fontos lesz, hogy rugalmasak maradjunk, így tudunk alkalmazkodni a váratlan változásokhoz is.
Aki mentálisan gyengének érzi magát, most lehetősége lesz megerősödni, de csak akkor, ha hajlandó szembenézni a kihívásokkal. Az idő minősége most támogatja, hogy ezt könnyebben meg tudjuk tenni. Szellemi teherbíró képességünket növelhetjük, ha szembenézünk félelmeinkkel. Például aki fél a pókoktól, most lehet, hogy többször fog találkozni velük azért, hogy elkezdhessen megbarátkozni a látványukkal. Aki az orvosoktól tart, kisebb egészségügyi probléma adódhat életében, így kapva a lehetőséget arra, hogy felkeressen egészségügyi intézményeket. Bármi is az, amit félve tőle eddig elkerültünk, ahhoz, hogy sikerrel járjunk, a gondolkodásmódunkat, hiedelmeinket kell átalakítanunk. Ez kitartó munkát igényel. De amikor megtesszük, megváltozik az érzelmi reakciónk is. Nyugodtak és tudatosak tudunk maradni akkor is, ha korábbi félelmünk tárgya szembe jön velünk. A mentálisan erős emberek jellemzője, hogy nem pazarolják az idejüket, hanem produktívan töltik. Most gyakorolhatjuk, hogy halogatás és kifogáskeresés helyett a ténylegesen fontos dolgokkal foglalkozzunk. Aki erős, attól távol áll az önsajnálat és mások hibáztatása. Nem áll ellen a változásnak, hiszen tudja, hogy együtt kell élni vele, így gyorsan megtanul alkalmazkodni hozzá. Az erős emberek örülnek mások sikereinek. Aki gyenge, azt féltékennyé teheti mások eredményessége, mert még gyengébbnek érzi magát tőle. Türelmünket is tudjuk fejleszteni, hiszen ha tudjuk, hogy a munka gyümölcsének beéréséhez időre van szükség, akkor az izgága türelmetlenkedés csak felesleges energiapazarlás. A megfontolt és stabil hozzáállást gyakorolhatjuk. Ha megtanulunk egyre inkább saját értékrendünk szerint élni, akkor magabiztosabb döntéseket hozhatunk. A mentálisan erős emberek a kihívásokban fejlődési lehetőséget látnak. Semmi baj, ha közben elesel, csak állj fel, és fuss neki még egyszer. 2024-ben az emberek lázadóbbak, öntörvényűbbek lehetnek, jobban él bennünk a vágy, hogy bizonyítsuk saját igazunkat, legyőzzük ellenségeinket, küzdjünk az elnyomás ellen. Vannak, akiket ez forrongásra, lázadásra, tüntetésre, konfrontációra vagy tűzgyújtásra hajlamosít. Mindenki a saját elveit követve azt teszi, ami szerinte helyes. Akár az önfeláldozásig. Lesznek, akik olyan ügyekbe vezetik ezt az erőt, amiket a feltétel nélküli szeretet jegyében vívnak meg. Például olyan célok felé fordulnak, ami másoknak örömet okoz. Felvidítják a szomorúakat, optimizmussal töltik fel a csüggedőket. Attól függően, hogy milyen a belső világunk, most hősök és antihősök kerülhetnek előtérbe. Lehet, hogy még utóbbiból van több, ők csinálnak nagyobb látványosságot, de egyre inkább megmutatkozik a másik polaritás. Az év során erőt, muníciót saját belső világunkból tudunk meríteni. A bennünk levő szeretetből, nézeteinkből, értékrendünkből, filozófiánkból, a konkrét tudásunkból, ismereteinkből, amivel rendelkezünk. És nem utolsó sorban a hitünkből. Fontos lesz, hogy mennyire tudjuk saját magunkat is motiválni, mozgásban tartani. Nem lehet baj, ha erre az évre eljutottunk addig, hogy mindezeket az értékeket megtaláljuk önmagunkban. Ha nem, vagy még nem teljesen, akkor ezeket érdemes tovább erősíteni. Hogy hogyan fogunk boldogulni az év során, az attól is függ, hogy mennyire tudjuk a bennünk levő szeretetet, hitünket megnyilvánítani a külvilágban. Üzenetünk, mondanivalónk eljut-e a külvilághoz. Fontos lesz, hogy mennyire engedjük, hogy hasson ránk, személyiségünkre, mindennapi tudatállapotunkra a külvilágból érkező már nem is a hírek, hanem az olyan események, amik ellentétesek saját elveinkkel, nem illenek értékrendünkbe. Nem az a cél, hogy ezeket közömbösen vegyük tudomásul, hanem hogy hogyan tudjuk összeegyeztetni, harmóniába hozni a bennünk levő elvekkel, nézetekkel, világképpel, tudással és ismeretekkel.
például akinek az a nézete, hogy a jó mindig elnyeri jutalmát, a rossz megkapja büntetését, ez összeütközésbe kerülhet avval a képpel, amit a külvilágban lát. Ez a személyiségben diszharmóniát fog okozni mindaddig, amíg valamilyen módon fel nem dolgozza. Adott esetben a hitrendszerén, elvein alakít, míg más esetben a külvilágban látott eseményeket értelmezi és értékeli másként. Olyan is előfordulhat, hogy felháborít valami a külvilágban, mert ismereteink ezt támasztják alá, de ha utána nézünk, akkor kiderül, hogy téves információink voltak. Ezeket az eseteket is magunkban kell lerendeznünk, átértékelnünk. Hogyha a kétféle tudásanyaggal rendelkező személyek egymásnak esnek, és ezek keresztüzében találjuk magunkat, ott a cél ugyanaz. Ahelyett, hogy belevonódnánk az ellenségképgyártásba, önmagunkban rendezzük a dolgokat. Az érem mindkét oldalára bepillantást nyerve felülemelkedhetünk a zavaron. Az év során az ellentétpárokat, szélsőségeket, ugyanannak a dolognak a kétféle polaritását tapasztalhatjuk meg azért, hogy végül kiegyensúlyozódjon, harmóniába kerüljön bennünk. Így például az öröm és a bánat, a szerelem és a gyűlölet, a betegség és az egészség, a fény és az árnyék, a tudatos és a tudattalan felismerése, megtapasztalása, elfogadása és integrálása vihet a középpontunk felé. Aki a korábbi években már dolgozott belső harmóniáján, azt a szélsőséges események és érzések megtapasztalása most rövidebb ideig és kisebb mértékben billenti ki egyensúlyából. Mindezek után azt vehetjük észre, mintha belső világunk kinyílt volna egy kapura, de amit ott látunk, hallunk, tapasztalunk, az zavarosnak, furcsának tűnhet. Magunknak sem tudjuk megmagyarázni szokatlan gondolatainkat, érzelmeinket, vágyainkat. Ahelyett, hogy kényszerítenénk magunkat a korábbi, megszokott működéseinkre, egyszerűen csak vegyük tudomásul, hogy most ezt gondolom, ezt érzem, és bár úgy tűnik semmi realitása, valóság alapja nincs, mégis megengedem magamnak, hogy átéljem, és azután elengedjem. Milyen területek számára kedvező az év? Új ismeretek kötése kevésbé lehet jellemző, viszont a már meglévő kapcsolatok megerősítéséhez kedvező az év. Különösen azon kapcsolatok tekintetében történhet ez meg, amelyek feltöltenek. A túl sok energiát követelő, nagy elvárásokat támasztó ismerettségek nem lesznek működőképesek. Az olyan területeknek kedvez az időszak, ahol gazdag képzeletvilágra van szükség. Például egy film megálmodása, történet kitalálása. Kedvező olyan tevékenységekhez, melyek a szórakozással, énekkel, tánccal, vidámsággal kapcsolatosak. Könnyebb boldogulni olyan területeken is, ami a belső hitre támaszkodik. Bármi, amit elhivatottságból teszünk, az támogatást kaphat. Az év első felében abban segíthetünk magunknak, ha észrevesszük a körülöttünk levő értékeket, bőséget, és tudunk neki örülni. Vegyük észre az életünkben levő biztonságot, kedvező helyzetünket, azt, amiben kényelemben élünk. Lehet ez egy biztos munkahely, egy már felépített otthon, de lehetnek biztos hátteret nyújtó kapcsolatok is. Javainkat szívesen osztjuk meg családunkkal, szeretteinkkel, barátainkkal, hiszen fontosak számunkra ezek a kötelékek. Az a feladat, hogy vegyük észre mindezt, ami körülvesz, és örüljünk neki. Ezáltal mérlegelhetjük, hogy elégedettek vagyunk-e anyagi helyzetünkkel, kellő biztonságot nyújt-e számunkra. Mi jelenti a sikert, lelki gazdagságot? Az is fontos, hogy látogassuk meg azokat, akik fontosak számunkra. Az év második felében kimerültebbek lehetünk, úgy érezhetjük, nagy rajtunk a felelősség súlya. Fegyelemre és tűrőképességre van szükségünk feladataink megoldásához, miközben felmerülhet bennünk a kérdés, hogy egyáltalán érdemes-e ekkora energiát beletenni a dolgokba. Továbbra is figyeljünk, hogy a körülöttünk levő jó és szép dolgokat is észrevegyük, ne csak a terheket.
Lehet, hogy nem tudjuk, hogyan fogjuk végigcsinálni, mert túlvállaltuk magunkat. Egyenlőtlen munka megosztás esetén próbáljuk meg átcsoportosítani a feladatokat, mindenkinek legyen lehetősége a pihenésre is. Annak nehezebb, akinek nincs kivel megosztani a terheket és az örömöket. Neki avval kell szembenéznie, hogy egyedül kell helytállnia. Az is időszerű lesz, hogy átgondoljuk, van-e olyasmi, amiben nagyobb felelősséget kellene vállalnunk. Milyen hozzáállás segíthet minket 2024-ben? 2 dolgot emelnék ki. Egyik azokra vonatkozik, akik hajlamosak avval hitegetni magukat, hogy majd ha elérnek valami általuk elképzelt dolgot, csak akkor lesznek boldogok. Folyamatos várakozásban vannak, miközben a jelent nem értékelik. Nem máshol és nem máskor akarjunk elégedettek lenni, hanem itt és most. Ahol éppen vagyunk, abban a pillanatban és abban a helyzetben kell értelmezni és értékelni életünket. Tegyünk azért, ami fontos és el szeretnénk érni, de ha csak arra fókuszálunk, akkor a jelen lehetőségeit észre sem vesszük. A másik terület, ahol fontos, hogy milyen hozzáállást alakítunk ki magunkban, az az év egyik fő üzenetével, az önerőből boldogulás és fejlődés feladatával kapcsolatos. Ennek egyik megélése az lehet, hogy úgy érezzük, nem számíthatunk senkire, magunkra hagytak. Még azt is gondolhatjuk, hogy bezzeg, ha neki van szüksége rám, akkor megtalál. Ezt a hozzáállást próbáljuk most átalakítani olyanná, hogy nem várva másokra, megtorpanás nélkül beleállunk saját feladatainkba. Úgy, hogy közben másoknak is hagyjuk, hogy megmutassák, mire képesek. Mindenki végzi elsősorban a maga feladatát, a maga felelősségét. Ahelyett, hogy másra várnánk, vagy magunkra vállalnánk mások olyan feladatát, amit képesek elvégezni. Természetesen az igaz ügyek védelmezése benne van az év energiáiban, tehát nem azokat hagyjuk magukra, akiknek valóban szükségük van segítségre. Azokat hagyjuk kibontakozni, akik eddig kényelemből, a felelősség fel nem vállalásából, vagy félelemből adódóan nem álltak bele egy-egy feladatba, hanem másoktól várták a megoldást. Hogyha tehát azt éljük meg, hogy adott dologban nem segít senki, nem számíthatunk senkire, akkor mi is gondoljuk végig, hogy miért nem tesszük meg mi magunk, miért másra várunk. Mindezt nem csak az aktív cselekvések tekintetében, hanem elméleti dolgokban is. Jelen vagyunk egymás számára, de engedjük, hogy mindenki maga találja meg válaszait, megoldásait. Most a tanácsok egyébként is jellemzően süket fülekre találnak. Ne akarjunk másokat befolyásolni, és mi is alakítsuk ki saját nézőpontunkat a magunk ügyeiben. Nem közömbösség ez, mert a közben elfogulatlanul egy semleges álláspontból átérezzük a másik helyzetét, de nem folyunk bele, nem akarjuk megoldani helyette. Szükség esetén ott vagyunk, támaszt vagy védelmet nyújtunk, de teret engedünk neki arra, hogy ő is felmérje, megismerje saját erejét, vagy megtudja, mire képes. Engedjük, hogy erősödni és fejlődni tudjon. Ugyanez igaz a külvilág eseményeire vonatkoztatva is. Hiába akarnánk befolyásolni az eseményeket, hiába szeretnénk, hogy saját elképzelésünk valósuljon meg, nem tudjuk irányítani a történéseket. Hiába osztjuk az észt, pro és kontra, hogy kinek van igaza. A két tábor eddig sem tudta meggyőzni egymást. Ebben az évben még feleslegesebb ilyen vitákba bonyolódni. Adjunk teret annak, hogy mindenki megtalálja a maga válaszait, kialakítsa saját nézőpontját anélkül, hogy hagyná magát mások által befolyásolni. Itt sem arról van szó, hogy tényeket, információkat ne osszunk meg másokkal, hanem saját igazunkat, véleményünket ne akarjuk másokra erőltetni, és másoknak se hagyjuk, hogy rák erőltessék az övékét. 2024-ben ez olyan energiapazarlás, ami az indulatokat tovább hergeli, az ellentéteket kiélezi, az ellenségképet erősíti. ...2024-ben több lehet a költözés.
A már nem működőképes kapcsolatok kaphatnak erőt a különváláshoz. Régi sérelmek kerülhetnek felszínre. Olyan ellentétek éleződhetnek ki, melyekben a felek már jó ideje gyűjtögetik sérelmeiket. Nem csak egyének, hanem üzleti felek, közösségek, országok vonatkozásában is. Ebből a szempontból érdekes lehet figyelni az Európai Unió és Magyarország viszonyát. Különösképpen, mivel a magyar miniszterelnök Jangfa kutyanapon született. Ez a kapcsolat mostanra leírható a tüske a köröm alatt kifejezéssel. A sárkány évében a huzamosabb ideje tartó kellemetlenkedés előidézhet egy nagyobb konfliktust. Egy olyan összetűzést, melyben a felek egymás szemére vetik régi sérelmeiket, úgymond kiborítják a bilit. Úgy is megjelenhet ez, hogy a korábbi sorozatos, viszonylag kisebb nézeteltérések után a sárkány évében lehet, hogy kevesebb ellentét lesz, viszont az nagyobb horderejű. A Magyar Köztársaság 1989-es képletében szerepel a 2024-es évet meghatározó sárkány-kutya ütközés. Jelenleg a 2012-es alaptörvény képlete van érvényben. Ebben a képletben 2024-re benne van a lehetősége a külföldi országokkal való vitásügyeknek, de annak is, hogy ezt megfelelő kommunikációval együttműködéssé lehet kovácsolni. Bár ennek ára az lehet, hogy valamiről le kell mondani, az együttműködés érdekében kompromisszumot kell kötni. A patkány és a kakas állatjegy is jó lehetőségeket jelez a sárkány időszakra, így ha képletedben szerepelnek ezek az állatjegyek, akkor te is tartsd nyitva a szemed az év során. Hogy ezek a lehetőségek milyen eredményeket hoznak, az a hozzáállástól és a teljes képlettől függ. A miniszterelnök számára a sárkány éve lehet a szembesítések éve. Több konfliktusa adódhat, egy részét ő maga kezdeményezheti, más részében felhánytorgathatnak és a szemére vethetnek régi ügyeket, ami által sok eltemetett dolog a felszínre kerülhet. A 2024-es Jangfa sárkány év hozhat jelentős fordulópontokat, mind a világ, mind a benne élő egyén szempontjából. Sok lehet a változás, nehézség, konfliktus világszerte, és ezekhez valamilyen módon alkalmazkodnunk kell. Különösen azok az országok, illetve személyek számíthatnak nagyobb változásokra, akiknek képletében szerepel a kutya állatjegy. Ha feltételezzük, hogy a tényleges születési adatai ismertek, akkor Putyin képletében a nap- és óraoszlopokban ütköznek a sárkány és kutya állatjegyek. Ez személyes életében is több és nagyobb sorsfordulatot jelöl. Képletében a Yang tűznapmester ütközik az óraoszlop Yang vizével. Így az óra és a naposzlop teljes ütközésben van. Óraoszlop jelöli a vágyakat, terveket. Mindez azt mutatja, hogy amit kigondol, eltervez, az változtatásokra sarkalja, bármit képes megmozgatni, hogy elérje céljait. Ezeket a célokat, vágyakat, terveket, tehát az óraoszlop Yang víz sárkány jegyei tükrözik. A Yang víz sárkány megjelenik az évoszlopban is, ami a külvilág, idegenek, külföld életterületekről ad információt. Vagyis amit elképzel és megtervez, azt ha kell nagy változtatások árán, de a külvilágban, akár külföldön is képes megjeleníteni. Az lehet a jellemzőbb, hogy eléri, amit akar. A nagyvilág nyilvánosság területén levő Yang-víz és sárkányjegyek utalhatnak arra, hogy a legnagyobb hatást Yang-víz, illetve sárkány időszakokban gyakorolja a külvilágra. 2022 Yang-víz tigris év, Yang-víz tigris havában jelentette be Ukrajna megtámadását. Most a 2024-es Jangfa sárkány évében is számíthatunk egy talán kevésbé nyilvánvaló, kevésbé egyértelmű, de nem kisebb jelentőségű változásra, ami sokakat érinthet. Lehet, hogy váratlan vagy meglepő lesz. Vagy tehet olyan bejelentést, ami megrendíti a föld lakóit. A képletében levő kutya és sárkányjegyek elhelyezkedése tükrözi, hogy nagy horderejű változásokat képes gyakorolni a világra. Értelemszerűen addig, amíg hatalmon van és módja van erre. 2000. május 7-én Yang Fém sárkány évben lett az Oroszországi Föderáció elnöke.
2004. március 14-én Yang víz sárkány napon nyert a választásokon. 2004. május 7-én Yang tűzkutya napon volt a beiktatása. 2008-ban az alkotmány értelmében harmadszor nem volt megválasztható, ezért a támogatásával megválasztott Medvegyev kormányfőnek nevezte ki őt. 2012. Yang víz sárkány évben indult a Yang tűz sárkány sordekádja. Ekkor kezdte meg harmadik elnöki ciklusát. Az elnökválasztás többek szerint törvénytelen volt, csalással aratott győzelmet, emiatt utcai zavargások voltak, ahol több tüntetőt elítéltek. Ebben az évben lépett hatályba az úgynevezett külföldi ügynök törvény. 6 évre szólt a mandátuma. Innentől 6 évente vannak a választások, így azok felváltva kutya, illetve sárkány évekre fognak esni. A 2018-as választásoknál is csalást feltételeztek, ebben a Yang földkutya évben kezdte 4. elnöki ciklusát, ami 2024-ig tart. Mindezek alapján valószínű, hogy a 2024-es Yang-fa sárkány évben megkezdi 5. elnöki ciklusát. Természetesen nem csak ő lesz hatással a világ eseményeire, hiszen világszerte folyamatosan egyre több konfliktus és nehézség bontakozik ki. Háborúk, gazdasági nehézségek, természeti katasztrófák. A sárkánykutya ütközés analóg a földmozgással, földrengéssel, de átvitt értelemben is igaz ez, olyan eseményeket is jelölhet, amik megrengetik a földet. A föld és a tűz az évindulás legerősebb elemei, ami vulkánkitörésre is utalhat. Az erős tűz jelölhet tűzesetet, erősebb napkitöréseket, elektromos rendszerek zavarát. Az év üzenetét leghangsúlyosabban az áprilisi és az októberi hónapok hordozzák. Ezek a hónapok hozhatják vagy készíthetik elő a leghangsúlyosabb változásokat, fordulatokat, összetűzéseket és felfordulásokat. A jelenleg zajló korszakváltásról, hosszabb távon várható eseményekről és lehetőségekről, a megzavart élet és a 2023 Yin-víz New év videókban hallhatsz bővebben. A linkeket megtalálod a leírásban. Biztosan tapasztaltál már olyat, hogy amit gondoltál, elképzeltél, azt igaznak hitted, és úgy reagáltál rá, mintha valóságos lenne. Például, amikor féltél valamitől, lelki szemeiddel magad előtt láttad, ahogyan félelmed valósággá válik. Tested izzad, remeg, szíved szaporán ver, levegőért kapkodsz. Vagy amikor párod távol volt tőled, hiányzott, és elképzelted, hogy melletted van, akkor egy időre megszűnt benned a hiányérzet, mintha ténylegesen a közeledben lett volna. Amit elképzelünk, azt az elme ugyanúgy értékeli, mintha valóság lenne. Nem tud különbséget tenni. Az utóbbi néhány évben egyre többen tapasztalhattak meg olyan belső megéléseket, melyek valóságosabbnak tűnnek a fizikai sík történéseinél, és mélyebb, intenzívebb érzelmeket, átalakulásokat váltanak ki. Itt nem arról van szó, amikor valaki álomvilágba menekül, de valójában tudja, hogy amiről éber állapotban ábrándozik, az nem a valóság. Hanem egyre színesebbé, valóságosabbá válik a belső világunk, miközben a külső világ fokozatosan megfakul. Egyelőre inkább azok tapasztalják ezt, akik figyelmüket a külvilágról tartósan befelé fordították. Az elmúlt évek feladata azért volt a befelé fordulás, gondolataink és érzelmeink tisztítása, mert ezek befolyásolják belső világunkat. Fontos a tudattalan tartalmaink tudatosítása is. Ahol még nincs kellő önismeret, nincsenek feltárva és tisztítva elfojtott érzelmek, nem lecsendesítettek a gondolatok, aki nem ura saját érzéseinek és gondolatainak, hanem azok uralkodnak rajta, ott a belső világ valóságként való megélése mentális tünetekbe torkolhat. Az ember azt hiheti megőrült, mikor saját tudattalanjának tartalmait érzékeli valóságként. Még most sem késő szembenézni önmagunkkal és egyre mélyebbre ásni. Ha nem tudjuk irányítani gondolatainkat és érzelmeinket, akkor azt a valóságot sem, amit általuk teremtünk magunknak.
A vizsgahelyzetek azok a nehézségek, melyekben számot adhatunk arról, mennyire tudjuk tudatosan megválasztani és megváltoztatni, hogy mire gondolunk és hogyan érezzük magunkat. Eddig a fizikai világ nehéznek megélt tapasztalatait bizonyos esetekben alkohol, drog, egyéb függőségek tudatmódosító hatásával tompították. A jelenleg zajló folyamatoknak egy másik vetülete, hogy idővel egyre nagyobb teret hódíthat a virtuális világokba menekülés. Ez a veszély azokat fenyegeti, akik nem találják helyüket az anyagi világban, vagy unalmasnak tartják, és ahelyett, hogy befelé indulnának el, keresik az izgalmakat a mesterséges, digitális világban. Emberi kapcsolataik megszakadnak, és köztünk élnek, de egy másik valóságban. Az ember, amit megalkotott a történelem során, azt nem csak jóra használta. Így van ez a mesterséges intelligenciával is. Abban a korban vagyunk, amikor nagyon gyors a felfutása, egyre több dologra képes, egyre több területen alkalmazzák. Ilyenkor jellemzőbbek a visszaélések. Érdemes nagyjából napra készen követni, hogy hol tart a mesterséges intelligencia fejlődése, így tudni fogjuk, mi az, amit ne vegyünk készpénznek. 2023-ban percek alatt készít videókat. Már láthattunk valósághű, de nem valóságos szerkesztett képeket. A hangutánzó szoftverek bárki hangján képesek bármit elmondani, mindössze 3 másodperces minta alapján. Nem csak a hangszínt, hanghordozást, de az emberi érzelmeket is képes imitálni. A telefonos adategyeztetés idejét múltá vált. Hogyha pedig nem vagyunk biztosak benne, hogy valóban ismerősünk hívott-e fel egy szokatlan kéréssel, akkor kérdezzünk rá egy közös emlékre, amire csak ő tudhatja a választ. Ez most még beválik. Az MI veszélyét inkább abban látom, hogy hozzáférhető tudása, gyorsasága idővel egyre több embert elkényelmesíthet. 2022 végétől érhető el a ChatGPT, amely verseket, esztéket ír, használható a házi feladat megoldásában. De azt is gondolhatnánk, hogy az MI nyelvtudása már most elérhető, miért tanulnánk évekig nyelveket, vagy bármi mást. Azért mindenképpen, hogy ne veszítsük el a gondolkodásra való képességünket. A tudás hatalom. Minél több mindent tud valaki, annál kevésbé van kiszolgáltatott helyzetben. Hogyha tisztában vagyunk a technika, az MI veszélyeivel, akkor élhetünk a lehetőségeivel. Gyakran felmerülő kérdés, hogy vajon kiveszítheti el munkahelyét a mesterséges intelligencia térhódításának köszönhetően. De ezt a témát most nem fejtem ki, rohanok más foglalkozást keresni. Néhány szó a személyes hatásokról, először a születési nap, azaz a nap-mester viszonylatában, majd azok az állatjegyek kerülnek sorra, amelyek kapcsolatba lépnek a sárkányjeggyel. A továbbiak is tájékoztató jellegű általános információk, hiszen mindenki képlete és tudatszintje egyedi. A Jangfa sárkányév elhangzott fő üzeneteit leginkább azok érezhetik, akik Jangföld napon születtek. Jangföld a napmesterük. Ők kerülhetnek többször olyan helyzetbe, melyet egyedül kell megoldaniuk. Esetükben nem csak az a cél, hogy felmérhessék erejüket, hogy mire képesek, hanem az is, hogy amiben esetleg maradiak, ahol személyiségük rugalmatlan, azon változtassanak, fejlődjenek. A Jangföld hajlamos mélyen magába zárni érzéseit, titkait. Ebben az évben, ha úgy érzi, megosztaná valakivel belső világát, akkor ne folytsa magába, mert vagy váratlan pillanatban robbanhatnak ki elfojtott érzelmei, vagy emésztőrendszeri problémákat okozhatnak. Arra is érdemes figyelnie, hogy amikor korlátozva érzi magát, kereteket tapasztal maga körül, akkor ne váljon halogatóvá, ne várja, hogy a helyzet majd magától megoldódik, vagy ne keressen kifogásokat, melyekre hivatkozva nem tesz semmit. Ilyen hozzáállással lekéshet olyan változásokról is, melyek az előrelépés lehetőségét jelentenék számára. Amikor 2025. februárjában beköszönt majd a kígyóév, és visszatekint az 1 évvel azelőtti önmagára, akkor meg fog lepődni, hogy a változások, melyeken keresztül ment, mekkora személyiségfejlődéssel jártak,
vagy bizonyos témákhoz megváltoztatták hozzáállását, szemléletmódját. Aki Yin-föld napon született, vagy hangsúlyos a Yin-föld a képletében, az a Yang-földekhez hasonlóan érzékelhet korlátokat, lehet dolga különféle szabályokkal, de a változás kényszere helyett könnyebben megélheti ezeket lehetőségként. Szinte maguktól érkezhetnek megoldások, együttműködések, kölcsönös támasznyújtások, egymás iránti elköteleződések. Így a Yin-földek kevésbé érzékelik az év során, hogy magukra maradtak volna, és nem kapnak segítséget. Nekik inkább a túlzott ragaszkodást és az esetleges függőségeket érdemes kerülniük. Célszerű figyelni a bizalomhiányra és a túlzott óvatoskodásra is. A most alakuló kapcsolataik stabilak, őszinték lehetnek, bár ezt a képlet egyéb összetevői befolyásolhatják. Aki fémnapon született, annak 2024-ben több lehet a feladata, intéznivalója. Jó, ha a céljaiból kiválasztja a fontosabbakat, majd tervet készít az azokhoz vezető lépésekről. Eredmények eléréséhez a felmerülő helyzeteket megfelelően kell kezelnie. Ami a legfontosabb, az maga a cselekvés. Ne akadjon el az ötletelés, tervezés fázisában, hanem ténylegesen tegye is meg a szükséges lépéseket. Időnként kérdés lehet, mennyire tudja felmérni idejét és teherbíró képességét, vagyis hogy mennyi feladatot képes elvégezni. Akinek vállalkozása van, most több teendője lehet vele, vagy a tevékenységi körét akarja bővíteni. Az anyagi megfontolások hangsúlyt kaphatnak az évben. Miből mennyi van, és az mire elég. Amiben fejlődni tud, az a gyakorlatiasság, helyzetkezelési képesség, felelősségvállalás, önállóság, eredményesség vagy az üzleti érzék. Tapasztalatokat szerezhet az irányításról, vagy úgy, hogy olyan helyzetbe kerül, ahol irányítania kell másokat, vagy úgy, hogy őt irányítják. Aki Yang-fém napon született, több változásra számíthat. Adódhatnak veszteségek, dolgok, amiket el kell engedni. Ezért jól teszi, ha a lehetőségek közül jobban megválogatja, hogy mit szeretne megtartani, melyik irányba szeretne menni. Hogyha az mégsem sikerül, gondolja végig, hogy hol, miben ütközik ellenállásba. Aki víznapon született, nagyobb lehet az önkifejezésre való igénye, többet beszélhet, szerepelhet vagy alkothat. Alkalmas időszak előadás tartására, prezentációra, tanításra, írásra. Kedvező ötleteléshez, célkitűzéshez, tervek előkészítéséhez. Több vízjegyű tud most időtállót, maradandót alkotni. Különösen, hogyha arra is igénye van, hogy gondolatait, érzelmeit, ötleteit művészi formába öntve megmutassa másoknak. Ihletettség és termékenység most jobban jellemezheti. Gyermekre vágyó hölgyek könnyebben teherbe eshetnek, de olyan is előfordulhat, hogy most kell útjára engednie valamilyen alkotását, vagy éppen gyermekét. Aki víznapon született, most jobban észreveheti az élet szépségeit, megélheti az élet örömérzését, másokban is felébresztheti az életkedvet. Kíváncsibb, érdeklődőbb lehet. Különösen a yin-vizek figyeljenek arra, hogy hajlamosak lehetnek belső világukba, ábrándjaik közé menekülni a hétköznapi élet kellemetlenségei elől. Ha sok lehetőséget látnak maguk előtt, próbáljanak dönteni és választani, mielőtt a lehetőségek kifolynak az ujjaik közül. Terveiket ne csak finomítgassák, gondoljanak a végrehajtásra is. Önostorozás helyett koncentráljanak azokra a dolgokra, amik elégedetté tehetik. Aki fanapon született, annak könnyen most az ismerkedés, új emberek jelenhetnek meg körülötte. Új közösséghez csatlakozhat, vagy nagyobb szerepet kap életében a már meglévő közössége, vagy az üzleti életben társulhat valakivel. Akár olyan módon, hogy feléled benne a versenyszellem, és sportolni kezd egy klubban. Vagy elhatározza, hogy lekörözi a kolléganőjét a munkahelyén. Más esetben csapatként tekint a körülötte levőkre, akik közös érdeklődési kör vagy közös cél miatt kovácsolódtak össze. Programokon, rendezvényeken vehet részt. Sportversenyen résztvevőként vagy szurkolóként. Vagy a hobbiával kapcsolatosan kereshet közösségi lehetőséget.
Egyszer az emberi kapcsolatok kerülnek figyelme középpontjába, máskor az én idő, az önmagával való foglalkozás, az önismeret válik fontossá. Ennek köszönhetően formálódhat énképe, vagy megtalálhatja a saját útját. Kedvező az idő olyan tevékenységekhez, melyben meggyőző erejét kell használnia. Most jobban képviselheti saját érdekeit. Megfelelő az év olyan tervek megvalósítására, ahol nyilvánosságra, emberekre van szükség. Alkalmas kapcsolatépítésre, társulásra, feladatok megosztására, az egészséges verseny megélésére, illetve nehézségek esetén az ezekben való fejlődésre. Aki tűznapon született, annak alkalmas az év tudásának gyarapítására önképzés által vagy tanfolyami keretek között. Önismeret mélyítésére az érkező tapasztalatok, ingerek feldolgozása által. Kiváló időszak arra, hogy megfigyelje, hogyan reagál bizonyos hatásokra. A megszokotthoz képest kicsit lassabb, elmélyültebb, elmélkedőbb lehet. Ebből adódóan a határidők most nagyobb nyomást gyakorolhatnak rá. A szemlélődőbb, megismerésre és megértésre törekvőbb hozzáállás miatt most könnyebben beleérezhet mások helyzetébe, empatikusabbá válhat. A külvilágból kap valamilyen támogatást, de ez nem feltétlenül a problémáim megoldásának átvétele lesz. Inkább például táplálék, erőforrások, kényelmét szolgáló anyagi javak meglétében nyilvánulhat meg, illetve jó tanácsokat is kaphat. Figyeljen arra, hogy hajlamos lehet a szokásoshoz képest többet enni, kevesebbet mozogni. Kedvező időszak étrend és életmódváltáshoz, egészsége megerősítéséhez. Válogassa meg, mivel táplálja testét és szellemét egyaránt. Hogyha sok fa van a képletében, akkor most figyeljen arra, hogy ne gondoljon túl dolgokat, mert a megvalósítást nehezíti. Többet gondolhat édesanyjára, illetve szükség esetén többet gondoskodhat róla. Akinek a tigris és a nyúl állatjegyek szerepelnek képletében, annak a sárkány évében nagyobb igénye lehet a folyamatos fejlődésre, növekedésre. Szeretne kiteljesedni például munkában, tanulásban, párkapcsolatban, anyaként vagy gyermekként. Ezen életterületek valamelyikén együttműködésre, összefogásra is lehetőséget kaphat. Kreativitását, ötleteit tudja hasznosítani. Válaszutakhoz érkezhet, de ne aggódjon a döntés miatt, mert az utak mindegyike fejlődési lehetőséget tartogat számára. Jobban érdeklődhet a tudomány vagy a művészetek iránt. Hajlamosabb lehet az indulatokra és a bátorságra. Akinek a patkány vagy a majom állatjegy benne van születési képletében, az a sárkány évében érzelmesebbé, kommunikatívabbá válhat. Jobban ki tudja fejezni magát és átadni a benne levő bölcsességet. Több utazásra, mozgásra, költözésre lehet hajlamos. Jobban érdekelheti a spiritualitás, a filozófia. Akinek szerepel a kakas állatjegy képletében, annak hozhat az év együttműködést valakivel, megnyugvást valamilyen területen, vagy elköteleződést valami felé. Ha a kakas az óraoszlopban szerepel, jelentheti, hogy új hobbit, kedvtelést talál, vagy a már meglévőre fordít nagyobb figyelmet. Gyermekével, házi kedvencével, vagy alkalmazottaival tölthet több időt, vagy körülöttük foroghatnak gondolatai. Ha a kakas állatjegy a naposzlopban van és egyedülálló, akkor most van esély arra, hogy társat talál. Már meglévő, jól működő kapcsolat esetén jobban ragaszkodhat párjához, szorosabbá válhat az elköteleződése. Ha a kakas a hónaposzlopban van, akkor lehet, hogy ragaszkodik jelenlegi munkahelyéhez, nem tudja elengedni. Biztonságvágya miatt akkor is nehezen vált, ha nem érzi ott jól magát. Ha nincs munkahelye, most támogatott, hogy találjon. Ha vállalkozása van és társat keres, most találhat együttműködő partnereket. Ebben az évben munkájában fontosabb lesz az önzetlenség, tisztesség, igazmondás, erkölcs és a szabályok betartása. Valamilyen apropóból felmerülhet a hatalom és a tekintély fogalma. Ha a kakas az évoszlopban szerepel,
akkor például új ügyfeleket találhat, jobban elérheti a nyilvánosságot, vagy együttműködésre léphet idegenekkel vagy külföldiekkel. Segítheti az év a régi családi gyökerek megismerését, megértését. Például egy felmenőről kiderülhet az igazság. Akinek a kutya állatjegy szerepel képletében, annak lehet, hogy valamitől el kell szakadnia, eltávolodni, vagy valamit megváltoztatni, másként megközelíteni. Ha túlzottan ragaszkodik a régihez, akkor nehézségként élheti meg, pedig a változás hozhat kedvező sorsfordulatot is. Egyik megélés az lehet, hogy ahol olyan helyzetben érzi magát, hogy már sokat tűr szó nélkül, stresszes, leterhelt, ott most hajlama lehet mindent borítani, és minden régi sérelmet felhánytorgatni. Ezáltal képletesen csatatérré változtatja az életet, miközben sok minden felszínre kerülhet. Másoknak a megérzéseik kerülnek előtérbe, olyan összefüggésekre, mögöttes szándékokra éreznek rá, amit korábban nem vettek észre. Ha a kutya az óraoszlopban van, akkor változhat a gyermekével, alkalmazottaival, házi kedvencével való kapcsolata. Ha a kutya a naposzlopban található, akkor a párkapcsolatban adódhat nézeteltérés, eltávolodás, vagy az egyik fél többet lehet távol otthonról, vagy változhat a kapcsolat minősége. Szakítást azokban a kapcsolatokban jelölhet, ami már nem működőképes. Vagy jelölhet költözést, illetve az otthon teljes átalakítását. Megváltozhat a fizikai testhez való viszony, például életmódváltás, egészségesebb étkezésre áttérés, edzés elkezdése által. Ha a kutya állatjegy a hónaposzlopban szerepel, a munkahelyen történhet változás. Például más lesz a munkaköre, változnak a feladatai, kollégái, munkakörnyezete. Ha új munkahelyet szeretne, most támogatott a munkahelyváltás. Hogyha van olyan szokása, viselkedés mintája, amin változtatni szeretne, ezt most könnyebben megteheti, mert igénye van a változásra, változtatásra. Barátságait, munkakapcsolatait próbálhatja minőségileg emelni, ahol amelyik már nem működőképes, az elválással végződhet. Ha a kutyajegy az évoszlopban szerepel, az jelölhet hosszabb utazás miatti eltávolodást, külföldi út miatt megszakadó kapcsolatokat. Változást a távolabbi ismerősök vagy ügyfelek körében, vagy ismertségben, a nyilvánosság általi megítélésben. Akinek a sárkány szerepel képletében, és emellett több földjegye is van, annak érdemes figyelnie arra, hogy hajlama lehet túlbonyolítani a dolgokat a túl sok gondolkodással, túl sok gyanakvással. Összeesküvés elméletek is születhetnek ilyenkor. Erősödhet a birtoklási vágya is, aminek következtében felhalmozhat javakat, vagy következménye lehet a féltékenység. Arra is hajlamosabb lehet, hogy most mindent jobban kézben tartson, irányítson. De hogyha ezt túlzásba viszi, akkor hatalmi problémák léphetnek fel. Harmonikusan, jól megélve stabilitást, biztonságot és nyugalmat áraszt környezete felé, türelmes és elnéző támaszuk lehet a sárkány évében. Akinek a bivaj állatjegy szerepel képletében, lehet olyan megélése, hogy korlátozottak a lehetőségei, sarokba szorítva érezheti magát, hosszabb távon stresszes, nehéz döntést hoznia, vagy képtelen együttműködni valakivel. Ahhoz, hogy tovább tudjon lépni, először vállalja fel az álláspontját. Hogyha ezzel nem ér el eredményt, akkor próbálja végig gondolni, hogy mit veszíthet életében avval, hogyha az adott dolog leépül. Ezek után lehet, hogy úgy ítéli meg, el tudja engedni a régi felesleges munkát, kapcsolatot, rossz szokást, bármit, hogy egy jobb lehetőség felé indulhasson. A kihívást azt jelentheti, ha biztonságvágyból ragaszkodik egy idejét múlt dologhoz még akkor is, ha azt méltatlannak érzi. Akinek a nyúlállatjegy szerepel képletében, az zavaros, stresszes külső körülményekbe, vitás helyzetekbe kerülhet azért, hogy józan ítélőképességét fejleszthesse. Képessé válhat hideg fejjel gondolkodni azért, hogyha valami jogos, azt érzelmi kilengés nélkül el tudja fogadni.
higgadtabban tudjon lezárni és kilépni olyan helyzetekből, kapcsolatokból, amiben már nem lát fejlődési lehetőséget. De mindezt csak tudatos hozzáállással érheti el. Ne csak a gondra figyeljen, hanem próbálja a teljes képet nézni. Mindenkinek harmonikus 2024-et kívánok, sikereket a változásokhoz való alkalmazkodásban és a mentális erő növelésében.